A csapadék viszonyok idén a szöges ellentétét mutatják a tavainak, így a gyenge termés okai nem a vízellátottságban keresendőek, hanem a következőkben. Szoktunk megyet vásárolni, idén nem rakok benn. 700, meg 250, meg 800 forint, egy kicsit sokallom. Az extrém aszály a tavalyi évben vélhetően visszavetette a nyári virágrügy fejlődést. Augusztus végén megérkeztek az első érdemi csapadékok, és az ősz jó vízellátottságot hozott. Valószínűsíthető, hogy az őszi kiadós esőzések nélkül idén tavasszal egy nagyon gyenge virágzás lett volna tapasztalható, de az őszi csapadékok okán még végbe tudott menni a virágrügyek valamilyen szintű fejlődése. Tudom, hogy nem olcsó a medgy, de lehet már valamivel olcsóbb, mint korábban volt, mert nekem is van 2 darab medgyfám, de egy szem se volt rajta. Úgyhogy valószínű, hogy másutt is ez a helyzet, hogy kevesebb permett, és valószínű ez az áron is meglátszik. Holnap vagy szombaton fogok venni, hát 5 kiló medgyet és 5 kiló cseresznyét, és együtt fogom kifőzni lekvárnak. Mindig szoktam, minden évbe veszek, mert nagyon szereti a család. A gyümölcs minőség egyelőre nagyon jónak tűnik, az ültetvények átlag alatti termés terhelése és a bőséges csapadék okán a gyümölcs méretek nagyon jók, azonban még nagyon nagy kockázatot jelent egy esetleges antraknózis fertőzés. A medgyből az idén, mint minden más zöldséggyümölcsből, nagyon jó a termés, gyakorlatilag az ára nem igazán változott, 700 forint körül mozog most kilója. Természetesen vannak olcsóbb és drágábbak is, attól függ, hogy ki mire szeretné felhasználni, ugye más, amit befőtnek, használnak föl, ne adj Isten, cefrének, de az igazi finom ennivaló az olyan 7-800 forint körül mozog kilója. Gyönyörűek is, szépek is, frissen hozzuk minden nap a vevőknek, és szerencsére, hogy ennyi eső esett, nem úgy, mint tavaly a nagy szárazságban, nagyon jók a medgytermések. Az április-májusi gazdag csapadékos időjárás miatt félő, hogy akár nagyon jelentős antraknózis fertőzés is felléphet. Egy erős antraknózis fertőzés jelentősen ronthatja a minőségi árualapot. Ugyanilyen jellegű és irányú kockázat van egy esetleges csapadékos betakarítási időszakban, amely a 2018-2020-as évekhez hasonlóan okozhat akár jelentős mértékű gyümölcsrepedést, rothadást.